borsó az egyik olyan növény a magyarországi termesztési gyakorlatban, illetve a termesztett növények közül, amely 1 tonna termés előállításához a legkisebb mennyiségű természetes csapadékot igényli. Az őszi borsó portfóliónk nagyon széleskörű, a fajtáink mind tenyészidőben, mind felhasználási cél szempontjából is több irányba is mutatnak és felhasználhatóak. A borsó a köztermesztésben, a termesztésben, egyáltalán a világ élelmezésében több ezer éve jelen van. Nagyon régóta megjelenik az emberi táplálkozásban is. És megjelenik a takarmányozásban, hiszen nagyon fontos szerepet tölthet be például az Európai Unióban abban, hogy kiváltsunk ugye más kontinensről érkező genetikailag módosított szóját például. Jelentősége abból is adódik, hogy tulajdonságait tekintve ugye nagyon magas fehérje tartalommal rendelkezik, ez 21-24% körülbelül átlagosan, viszont emellett több mint 40% keményítő tartalma van. És Magyarországra is kimondottan igaz ez, hogy az egyik legjobb, ha nem a legkiválóbb elevőteménye bármilyen kultúrának. Elsősorban a borsót egyébként az őszi kalászosok elé javasoljuk mi is, hiszen az őszi borsót, illetve a borsót követő kalászos kultúra termése a nem borsó előveteményű változathoz képest akár 1-1,5 tonnával is több lehet. Ennek részben az a magyarázata, hogy a borsó azon növényfajok közé tartozik, amely a légköri nitrogén megkötésével maga után is nagy mennyiségű nitrogént, felvehető nitrogént hagy a talajban, és ez a következő kultúrában mindenféleképpen hasznosul. Borsó az egyik olyan növény a magyarországi termesztési gyakorlatban, illetve a termesztett növények közül, amely 1 tonna termés előállításához a legkisebb mennyiségű természetes csapadékot igényli. A borsót termelő gazdák már pontosan tudják, hogy a borsó termesztésekor az inputanyag ráfordítás mértéke is nagyon optimalizálható. Az őszi borsó portfóliónk nagyon széleskörű, a fajtáink mind tenyészidőben, mind felhasználási cél szempontjából is több irányba is mutatnak és felhasználhatóak. Erre különösen az isztarának van egy nagyon jó fajtája, ez az S-cream nevezetű borsónk, aminek olyan speciális aminósav összetétele van, nagyon alacsony az antinutritív tartalma a borsónak, hogy ezután az élelmezési felhasználása is nagyon magas szinten megvalósítható. Ez a fajta egyébként egy középkorai borsó, igazából az ország legnagyobb területen termesztett őszi borsójáról beszélünk. A kísérleti és mind a nagy területen termesztett adatai alapján is az egyik legjobb termőképességű, stabilan még az aszályos körülmények között is képes 4 tonna termésre. Van egy különleges újdonságunk, ez a Rook nevezetű borsónk, ez a legkorábbi a portfólióinkban, ez nagyon jól látszik, hogy korán virágzik és utána korán is köt termést. Az egyik legmagasabb fajta, és egészen különlegessége az, hogy az 1000 mag tömege kiemelkedő 220-240 grammos, ami egyértelműen hogy a termésében is megnyilvánul, tehát ezzel a borsóval akár még a 7 tonnás termésszintet is el lehet érni. A portfólión 2 további eleme a Jumper és az Uppercut borsó. A különbségük az, hogy a Jumper a leghosszabb tenyészidejű, középérésű fajta, a legmagasabbra növő. Elmondhatjuk, hogy a 4 borsó közül gyakorlatilag bármelyiket is választják, az mindenképpen egy sikeres termesztést tesz lehetővé.